Sziasztok, én itt Lexus vagyok, és velem van a Stumpro. Itt ilyen MTN stuntolgatunk, mindenféle, amit éppen kitalálunk. Meg néha nézem azért őt is, hogy őt is lássátok. Laggolsz? Téged nézlek amúgy. Jaj. Hallod, gecre laggolsz. Ezt láttad volna te. Nem tudom, de a nézetet az elajtódott nekem. Na jó. Hogy te mennyire laggoltál, az komoly volt azért. Szerintem a videóban is fogjad majd látni. Most én nem tudom, az elrontott a helyi. Most egy kicsit runolok. Nézek a szék felé. Úgyis meg akartam állni ebbe a nagy pörgésbe. Jó, igen, így akartam. Bámulok magam elő. Nézek a szék felé. Na. Téged? Ja, látom. Nem mindegy, addig én nyomatom. Én trunolok. Ez jó most. Kettes nyomja. Bam. Akkor majd nitrót van ezen a szaron. Nem rossz. Onyás! Getsz! Rendesen földolvat. De nézem, veszi hangosabban, lehet nem hallanak. Na, és befejtük. Kicsit későn reagált a kocsimára. Fordulj, fordulj, jó. Yes. Holy shit. Majd lesz Empire Craftos videó is. Majd valamikor. Sky PvP. Jövök! Az meg milyen volt ma? Köszi. Nagyon kedves vagy. Kilöktelek. Dék, ez a telefon volt az asztal. Jó hangja van. Múltkor a celler azt hitt, hogy a kukáskocsi egyszer. Ha. Az szép volt. Menjél már. Mondjam, a kukáskocsinak érzem. Bámulok magam elő. Néha nézem a szép felé. És ezt így videóban nyomtad? Simán. Oké, mindenki fogom mesztezni. Tovább mesztesz. Nem neki. Neked kell. Miért? Ez így vagy neki.
Höpö, höpö. Megnézem. Az milyen laggos vagy? Te is meg voltam megnézni. Nem tudtam honnan jössz ma annyira laggod. És sikerült. Nekem is kerülszem valami, csak aztán nem is vettem. Én no. Mert úgy is lehet csinálni, hogy vágod és közben beraksz a rajzánat. És amikor ugracsz egy jót, beraksod egy jót, amit megcsináltad én a videót. Most berezni viccelek. Sütve. Follow Black Fox channel. Ajd. Ajdast. A kapás, geci. Van így itt el vagyok én, úgyhogy jó van. Azért nem dobottak. Ne! Uff. Ezt pont visszahoztam. Meg lesz. Menjünk höppö. Sorsomban nincsen fény. Az ilyen fogyó. Jó lett, jó lett. Írtam. Jövök! De nem volt. Halt inkább prú! De talkolsz? Dick! Beheljem aki. Le van csúszva két kerék. Jó, hassuk neki! Meg lesz, meg lesz! Jó. Belépő tudod jönni. I like dance. Hú, kec. Ó! Astumpó. Jumpót egyen. Jumping by Astumpri. Csó! Dick! Anyád a lufkecske. CBB! CBB, CBB. Szív. Szív, szív. Szeri. I love. Látszik, hogy jelenti azt a számot. Egy hónapja. Hol vagy? Itt! Nem tudok egy jót. Azt a mekkora stúdió. Jó, itt van, jó. Ja, stundoltál? Ki fog lenni még? És igen, és sikerült, amit végig akartam. Nem végül fel sem. Férjük. Miért nyomsz lazán már? Most itt gyorsan megyek. Ezt még nem nevezhető randala. De nem láttam. Ugrok, Ti! Édes! Édes, édes. Tudod, mi a büdös pina? Ízes. Tudod, mi a büdös pina? Szaglik. Geci jó vagy. Az Porga Christopher. Ki?
Mind a Krisz tudom. A láma. Mit kezdjék vele? Szard le. Nem jó fegyver? Nagyon. Jó. Kocka Channel. Az a neve? A csatornájának. Hány fejlesztője van? A lófasza tudja. Több, mint neked? A lófasza tudja. De ő már régóta csinálja. Biztos mondjuk 200. A faszt. 20. A faszt. Nem tudom, nézd meg. Kb. Annyi, szerintem. Köszi. 20, 50, 60. Neki is van annyi, szerintem neki azt hiszem 31. De nem tudom, nézd meg a csatornáját. Az mi volt, amit csináltam? Stund! Most mi volt az ilyen epic fajú cukkor. Nem, ezt így kell. Már kétszer megcsináltam. Most sajnálok, de ilyen güdös gyorsan, és akkor És jó! Mendi, nézz engem B betűvel. Nézel? Figyeld. Előbb olyat csináltam, hogy... Majdnem. Majd nézd meg videóban enni. Ez rohadt nagy volt. Fölemeltem, az visszacsúsztam. Nézzük a stumprit. most engem nézzek. Tessék. Billy kedvéért. Na jó, van, kezdjünk el valamit. Fessünk egy. Szegény, oké. Szépet repültem. Én is runolok egy kicsit. Runolok. Szép aranyolás. Hát, Tantal. Mi? Elég furán ranoltál. Én tudok. Ha Akarok. Én is tudok ranolni. Csak én így stuntokat is akarok belevinni, tudod, hogy úgy lecsúszok driftni, hogy pont új útra esek olyan. Így, ez most nem volt olyan. Zónának a driftért kapnák 20 pontot. Hova bocs? Dök! Most láttam. Én már csak akkor láttak, amikor már egy méterre voltál tőlem. Én már akkor, amikor egy küzdel csak. Milyen most elkúrzom egy pár kört. De jól ranolok. Azt A kutya geci. nem csináltam, amit te akartál, csak én lecsúsztam, hogy én nem megyek. Mit akartam én? Az, hogy én például Igen! drifteltem, és pörögve rástam. Tudom én azt Godon. Tényleg, ha akartok jönni, van egy klánom, Supra klán, SC. God BD megtaláltok. Vagy ilyenem. I like this. Kettő. És egy. Ennyi lett volna a videó mára. Csőztök.